Üdvözletem mindenkinek, hölgyek, urak! Nos, rengetegen arra szavaztatok, hogy ebből a témából legyen videó. Ez tök király, no, de akik nem szavaztak, azok most egész bizonyosan szkeptikusan állnak a témához. Hiszen mégis csak egy román úriemberről és az ő ideológiájáról lesz ebben a videóban szó, román történelem egy szeglete, és hát tudjuk, hogy hát ugye a román történelem sajnálatos módon az ilyen nyílegyenesen szemben áll a magyarral, és hát nem éppen ők a legjobbnak mondható szomszédaink. Viszont két dolgot szeretnék leszögezni. Elsősorban ez egy történelmi videó, tehát nem lesz elfogult, objektív lesz. Úgyhogy megkérnék mindenkit, akik most rögtön így az elejénél lemocskos románoznának, aztán a videó végére már ott tartanak, hogy lemocskos zsidóznak, vagy lemocskos antiszemitáznak, azok most így mellőzzék magukat. Még egyszer mondom, történelmi videó lesz. Másodszorban azonban azért nem szabad elfelejtenünk azt sem, hogy attól, mert valami román, vagy mert valamit, vagy valamilyen ideológiát egy román alkotott meg, attól az még nem lesz eredendően rossz. Még így sem, hogy egy fasizmus családfájába tartozó ideológiáról, a légionarizmusról beszélünk, aminél nyilván alapkövetelmény az, hogy nemzeti tudat legyen. Természetesen az, hogy most ki mennyire ért egyet a légionarizmussal, vagy kinek mennyire lesz szimpatikus ez az ideológia, esetleg egy-két dolgot ki tud belőle ragadni, ez már csak is kizárólag a ti dolgotok, ez nem egy politikai videó, ez egy történelmi videó. Na de ne is szaporítsuk tovább a szót, kezdjük el a videót. Beszéljünk egy kicsit dióhéjban Romániáról. 1861-ben Havasalföld és Moldova egyesül, ugye ők török megszállás alatt voltak. Ez az egyesülés eredményezte Romániát, amit 1881-ben a nyugati hatalmak is elismertek, létrejött hát a Román Királyság. Romániát kezdettől fogva forrongások jellemezték. Ezek szinte kivétel nélkül mindig paraszti és népi vonalon mozogtak. Az egyik legnagyobb román parasztfelkelés 1907-ben rázta meg Romániát. Fontos tudni, hogy a későbbiekben, még ebben a videóban nagyon fontos teret kap az antiszemitizmus, és hát azt meg kell jegyeznem, hogy amióta Romániáról beszélhetünk, a belpolitikában igencsak jellegzetesen ott van az antiszemitizmus. Ennek itt Romániában elsősorban inkább vallási okai vannak, mint ahogyan egyébként ugye a cári Oroszországban is volt. De a lényeg az, hogy ennek a paraszt felkelésnek is voltak antiszemita kihágásai. A felkelést a hadsereg ágyúkkal lövi szét 10 000 halálos áldozat árán. Ha már hadsereg, Románia megalakulásától kezdve építgette szépen és eléggé erőteljesen a haderejét. Az elejétől fogva egyértelmű volt, hogy Románia terjeszkedő politikát fog folytatni. Azt azonban senki nem mondhatta meg, hogy ezt kétkulacsos módon fogják tenni. Rögtön ugye első kézben 1913-ban Bulgáriát, szövetségesüket támadják hátba, amiből ők területileg így profitáltak. Az első világháború, hát mint az ugye ismeretes, szintén maradt ez a kétkulacsos hozzáállás, többször is voltak ugye átállások a románoknál, és hát mint azt ugye tudjuk, ők nyertesen kerültek ki ebből a háborúból, mi pedig nem. És hát a román győzelem az elsősorban a mi kárunkra történt, ugye ismerjük Trianon tragédiáját. Erdélyt elveszti Magyarország és Romániához kerül. Akármilyen módon is sikerült ez nekik, hatalmas területi nyereségeket könyvelhet el Románia. Egy dologra azonban nem számított a vezetés. Románia problémái ezzel még nem oldódnak meg. Az ország szociálisan katasztrofális helyzetben van. És hát Nagy Romániának szembe kellett nézni egyébként azzal a problémával, ami mai napig probléma Romániában, kulturális és regionális problémákkal. Románia királyság, de inkább a miniszterelnök kezében összpontosul Románia sorsa. A Nemzeti Liberális Párt vezeti Romániát évtizedeken keresztül. Ők pedig lényegében egy erőteljesen kapitalista és polgári réteget emelnek a Románia élére. Ez a réteg pedig a parasztokkal mit sem törődött, teljesen lenézték őket, de egyébként a módos arisztokráciát sem kímélte, teljesen kizsigerelték őket is. Romániát tehát főként a vidéken nyomor jellemezte. Napi szinten voltak az árverések. Az ország hihetetlenül képzetlen és hihetetlenül elmaradott volt. A felső oktatásra való ráfekvéssel próbálta ugye a kormány a képzetlenséget kiköszöbörülni. Viszont itt Romániában a felső oktatás ösztöndíj nélkül működött, és még csak kollégiumot sem biztosítottak a tanulóknak. Erre reakcióul természetesen létrejönnek diákmozgalmak, és ami érdekes ugye, hogy az antiszemitizmus itt is igencsak fontos teret nyert. A főiskolákon elsősorban abból támadt az ellentét, hogy meg annyi zsidó tanuló volt, és úgy vélték ezek a egyébként szegény régiókból származó román fiatalok, hogy a zsidók száma aránytalanul sok a felsőoktatásban, és hogy tulajdonképpen így a román diákokat szorítják.
mondják ki. Kicsit pedig most látogassunk el a királyi udvarba is. 1927-ben Ferdinánd király meghal. Fia, a trónörökös Károly egy botrányos jellem. A királyi udvart folyamatosan felháborította viselkedése és botrányos megnyilvánulásai. A legnagyobb probléma talán az volt, hogy hihetetlenül erkölcstelen életet élt és rengeteg szeretőt tartott. És hát megint csak itt van nekünk ez a fránya zsidó kérdés, ugyanis Károlynak a legbecsben tartottabb szeretője az Magda Lupescu volt, akit egyébként a román nép Duduának csúfolt, nos ő zsidó volt, és hát később egyébként a légionaristák úgy fogalmaznak, hogy a zsidó erkölcstelenséget azt maga ez a nő képviseli, úgyhogy hát mindezek hatására Károlyt a királyi udvar elküldi Romániából, a trónöröklés pedig így tulajdonképpen Károly fiára, Mihály hercegre esik, aki azonban ekkor még kiskorú. Így tehát Románia egy régens tanácsi irányítás alá kerül. Gondolom ebből mindenki leszűrte azt, hogy Romániában a helyzet kaotikus. És ebben a helyzetben jön nekünk Cornelius Zeleuc Codreanu, a légionarizmus, a vasgárda és Mihály Arkangyal légiója. Beszéljünk egy kicsit Codreanu életéről. 1899-ben Moldáviában született. Apja politizál, mégpedig egy jobboldali párt színeiben. Ő egyébként Bukovinából került át ide, ukrán és lengyel felmenőkkel is rendelkezik. A Zeleu egyébként a Zelenszkinek a románosított változata, bár rengeteg forrás egyébként pont fordítva gondolkozik, tehát hogy maga a család már előbb volt Zeleu. Anyjára rátérve ő sem volt színromán, ő neki elsősorban német felmenői voltak, konkrétabban bajorok. 1916-ban, amikor Románia belép az első világháborúba a németek ellen, Codreanu is jelentkezik szolgálatra, azonban túl fiatalnak ítélik, így tehát a háborúból kimarad. Későbbiekben egyébként sokszor úgy nevezte a vasgárdát Codreanu, hogy ők a háború gyermekei. Ezt elsősorban azért mondta, mert a vasgárdisták igencsak fiatalok voltak, és például a kokáért a legtöbbjük még csak gyerek volt, amikor az első világháború zajlott. Codreanu ezek után a Jászvásári Egyetemen tanul, ez ugye Moldáviában van, fontos tudni, hogy nem Moldvában, tehát nem az akkori Besszarábiában, ugyanis ebben az évben 1919-ben Besszarábiában, tehát Moldova területén a vörösök átveszik a hatalmat, és egyébként Moldáviában, tehát itt Jászvásárban is forrongnak a balosok, a román hadsereg pedig sehol nincs, mert a román hadsereg ekkor éppen Magyarországon menetel. Lényegében, hogyha a francia haderő nem vonul be ide is rendet tenni, akkor a román anyaországban szépen hatalomra kerülnek a vörösök, miközben a román megszálló haderő éppen Magyarországon menetel. Codreanuban itt alakul ki egyébként a kommunista ellenessége. Már ekkor megfogalmazódott benne az, hogy a kommunizmus ellenességnek erkölcsi, szellemi és vallási alapokon kell nyugodnia. Ezek az 1919-es események itt olyan dolgokat hoztak magukkal, amikben Codreanu mind szerepet vállalt. Sok esetben már vezetői szerepeket is. Diáksztrájkok, antikommunista szervezetek, ezek utcai verekedésekben különböző baloldali újságírók megverésében mutatkoztak. Vagy például ugye ott volt az 1922-23-as antiszemita diáklázadás. Itt ismerkedik meg Codreanu egyébként Ion Mocával, aki lényegében a légionarizmusba az erőteljes zsidó ellenességet belevitte. Hát hivatkozott ugye például arra, hogy Szovjet-Oroszországban ugye a bolsevik pártban rengeteg zsidó volt. Bibliai alapokra hivatkozva kijelentette, hogy a zsidó maga káoszt jelenti. Gyakorlatban a legnagyobb problémájuk inkább az volt, hogy túl sok a zsidó a közéletben, és a szellemi pályákon is aránytalanul sok a zsidó. Ion Moca egyébként önkéntesként jelentkezett a spanyol polgárháborúban a nacionalisták oldalára, és egyébként el is esik a háborúban. Az egyetem számára az utolsó csepp a pohárban a jászvásári munkásfelkelés leverésében való segédkezést jelentette, az állam számára pedig az antiszemita diáklázadás. Így hát Codreanu meg annyi politikai felebarátjával együtt börtönbe kerül. És itt a börtönben volt egy ikon, Mihály Arkangyal ikonja. És ez az ikon nagyon fontos lesz a későbbiekben, mert ez volt az, ami Codreanu elmondása szerint reményt adott és kitartást adott neki, és ekkor fogalmazódott meg benne az, hogy milyen légiót akar. Egy magas szellemiségű, megalkuvást nem ismerő
bajtársias közeget. Úgy fogalmazott, hogy egy ilyen elitre van szüksége Romániának, akiket ezáltal a szeretet vezérel. Egyébként itt a börtönbe született meg a vasgárda motívuma is, az egymást keresztező börtönrácsok. Codreanu viszonylag hamar kiszabadul, 1924-ben beidézik egyébként a rendőrfőkapitányságra. Itt azonban egy korábbi vallatóját, egy korábbi kínzóját, a helyi rendőrfőnököt nemes egyszerűséggel maga a rendőrség épületében lelövi. És a bíróság önvédelemre hivatkozva felmenti Codreanut. Fontos tudni az, hogy Romániában ekkortájban egy hihetetlenül rendőrellenes hangulat tombolt, az államra jellemző fékezhetetlen korrupció a rendőrségre is jellemző volt. Codreanut pedig a rendőrgyilkosság után konkrétan hőssé avatja az egyszerű nép. És mindezek után rengeteg támogatóval, rengeteg taggal 1927. június 24-én Codreanu létrehozza Mihály Arkangyal légióját. Fontos tudni, hogy a légió egyébként nem volt párt, viszont működött egy pártszervezetük is, ez a Mindent a hazáért párt, ezt azonban némileg azért elkülönítették a légiótól. Codreanu így fogalmazott: csak azok lépjenek be a mozgalomba, akiknek a hitük határtalan. Az első sor egyetemistákkal és fiatalokkal lett teli. Másodszorban a parasztság köréből csatlakoztak rengetegen. Később pedig már mindenféle társadalmi rétegből jelentkeznek hozzájuk. Codreanu megalkotja a légió ideológiáját, a légionarizmust is. Pár dolog, amit érdemes erről tudni. A légionarizmus a fasizmus családfájába tartozik. Azonban a légionarizmus a hangsúlyt a szellemre teszi. Úgy fogalmazott Codreanu, hogy miközben a nemzeti szocializmus az erőt, a fasizmus a formát, addig a légió a szellemet képviseli. Úgy is fogalmazott sokszor, hogy a légionarizmus, a légionarista világnézet valójában nem is egy eszme, hanem egy szellemi közösségtudat. Úgy gondolta, hogy Romániában az ősi időkre visszanyúló vallásosságot, a tradíciókat kell visszahozni, és mindezeket csak is kizárólag akkor lehet, hogyha a román nép átesik egy erkölcsi megtisztuláson. A mozgalmon belül igencsak erőteljes volt az antiszemita szárny, így hát az ideológiából sem maradt ki lényegében a zsidó ellenesség, azonban annyit azért tudni illik, hogy Codreanu nem faji alapokra helyezte a zsidó ellenességét, hanem sokkal inkább vallási alapokra. A légionarizmus célja megteremteni az új embert, a heroikus, hősies embert, és ezáltal elérni, hogy a nemzet üdvözöljön. Codreanu úgy fogalmazott, hogy a hatalom és szabadság felett állnak, mind a kettőt fontos motívumnak tartotta, és úgy gondolta, hogy elég katasztrófikus az, hogy ez a két eszmeiség szemben áll egymással. Codreanu a hatalom és szabadság közös összefogását a szeretetben látta. A szeretetet jelölte ki ennek. És a szeretet egy nagyon fontos motívum lett a légionarista életben, ugyanis úgy fogalmazott, hogy a parancsokat csak is kizárólag szeretettel lehet mind kiadni, mind fogadni, és a hétköznapi életben is így kell viselkedni az emberekkel, ezt kell, hogy lássák az emberek egymáson. A légionarizmusnak nagyon erőteljes a halott kultusz. A légionarista, amikor belép a mozgalomban, abban a pillanatban el kell, hogy fogadja a halált, meg kell, hogy békéljen vele, és egyébként ez a fanatikus halálkultusz, ugye a halálra készen, ez volt a jelmondatuk is, ez egyébként sikerrel járt, hihetetlenül elszántak voltak, és tényleg nem félték a halált. Ezt majd a későbbiekben ti is fogjátok hallani. Codreanu úgy fogalmazott, hogy a legfontosabb egy román ember számára a jellem kell, hogy legyen, valamint a hit. Ő úgy fogalmazott, hogy Romániában nem a programok hiányával van a probléma, hanem a férfiak hiányával. Ezt akárhogy is nézzük, ez azért egy elég kőkemény belkritika. A legfontosabb dolga a légionaristának, hogy a rabláncoktól megszabaduljon, ez alatt egyébként a gazdasági rabláncokat is értette, az anyagi rabláncokat, valamint egyébként a haláltól való félelem megszüntetését is, mert ő szerinte Mihály Arkangyal légionáriusai csak így érhetik el az igazi szabadságot. Azon felül tehát, hogy kijelentette, hogy az anyagi világon felül kell kerekedni, az ősi természeti erők egyébként a természet gyógyító hatását is hirdette. Államformával kapcsolatban pedig talán annyit érdemes megjegyezni, hogy monarchizmusban hit, monarchista volt, viszont a királyokkal kapcsolatban hihetetlenül szkeptikus volt. Annyit pedig amúgy érdemes tudni, hogy igen, erőteljesen antikommunisták voltak, de egyébként antikapitalisták is. 1929-ben
Unguranu bejelenti, hogy innentől kezdve a haszonhajház politikusok és a többpártrendszer is az ellenségüknek számít. Ezt azzal indokolta, hogy a többpártrendszer mesterségesen megosztja a népet. Innentől kezdve országszerte menetelésekbe kezdenek. Maga az egész légió egy hihetetlenül misztikus dolog volt. Sokszor különböző formákat, alakzatokat formáltak, miközben meneteltek. Például volt olyan, hogy csak úgy a semmiből megjelentek egy-egy faluban, ott az éppen házakat építő embereknek segítettek, vagy fát vágni. Aztán mikor a segítkezéssel végeztek, egyik pillanatról a másikra eltűntek.